A mai videót támogatta az Ormos Intézet. A Celebeszi faluban készített videómban mutattam, hogyan élnek, mit esznek ott az emberek, szinte alig esznek húst és halat, talán havonta egy-két alkalommal. Rizsen, zöldségeken, kókuszdión és az erdőben található gyümölcsökön élnek főleg. A felmenőik pedig egy évben csak egyszer ettek húst, ramadánkor, a legnagyobb muszlim ünnep alkalmából, és 90 év fölötti életkort éltek meg. Az alacsony húsfogyasztás a mediterrán és más kékzónás területek étkezésére is jellemző. Ismét egy forró és valószínűleg megosztó témakör a fehérjék. Míg a zsírokról és a szénhidrátokról a legtöbb embernek van valami fajta információja, hogy ezért vagy azért károsak lehetnek, a fehérjék esetében szinte egységes a vélekedés, a fehérjék jók, abból sokat kell enni. És az emberek zöme úgy gondol a fehérjére, hogy egyenlőségelet tesz a fehérje és a hús közé. Valóban sokat kell belőle enni? Nem eszünk elég fehérjét? Többet kéne? Netán kevesebbet? A mai videóban azt fogjuk megnézni, hogy valójában mennyi fehérjére van szükség, kevés fehérjét fogyasztunk-e vagy sokat. Milyen fehérjékre van szükség, és mik a vonatkozásai a fehérjefogyasztásnak az egészségünkre. Kiderül az is, hogy miképp állnak a fehérjék összefüggésben az inzulinrezisztenciával és más anyagcsere elváltozásokkal. Meg fogsz lepődni. Mivel az aminósavak a fehérjék építőkövei, ezért ezzel kell kezdenem a videót. Hangsúlyozni szeretném, hogy ez a videó az átlagember számára készült, nem pedig testépítőknek. Náluk más a fehérjebeviteli igény, és mivel megvannak a maguk csatornái, weboldalai, nekik onnan kell specifikus információkhoz jutni. 20 különböző típusú aminósav létezik, amelyek közül néhány eszenciális, mások nem eszenciálisak. Az eszenciális aminósavakat a szervezet nem tudja szintetizálni, ezeket a táplálékkal kell bevinni, míg a nem eszenciális aminósavakat a szervezetünk saját maga képes előállítani. Kulcsfontosságúak a szervezet számos funkciójában, beleértve a fehérjeszintézist, a szövetek helyreállítását, valamint a hormonok és az enzimek termelését. Van 9 eszenciális aminósav. A hisztidin, az izoleucin, leucin, lizin, metionin, fenilalanin, treonin, triptofán és a valin. A következő 11 nem eszenciális aminósav létezik: alanin, arginin, aszparagin, aszparaginsav, cisztein, glutaminsav, glutamin, glicin, prolin, szerin és a tirozin. Ezeket az aminósavakat a szervezet elő tudja állítani, tehát nem feltétlenül a táplálékból kell beszerezni őket. Egyes aminósavaknak vannak speciális hatásai is, például a glicinről már volt szó ebben a vonatkozásban, de van még más is. Ezekre később kitérek. Most azonban nézzük meg a fehérjéket. A fehérjék alapvető tápanyagok, amelyekre szervezetünknek szüksége van a megfelelő működéshez. Létfontosságú szerepet játszanak a sejtek, szövetek és szervek szerkezetének fenntartásában, és számos anyagcsere folyamatban vesznek részt, csak úgy, mint a szövetek növekedésében, helyreállításában és karbantartásában, valamint a hormonok, enzimek és az antitestek termelésében, ezért a fehérjék az immunrendszer fenntartásához is fontosak. Honnan tudjuk beszerezni a szervezet számára fontos fehérjéket? Számos fehérjeforrás létezik, mind állati, mind növényi eredetű. Az állati eredetű fehérjeforrások közé tartozik a hús, a baromfi, a hal, a tojás, tejtermékek. A növényi eredetű fehérjeforrások közé tartozik a bab, a lencse, a diófélék és a magvak. Érdekes tévhit, hogy az eszenciális aminósavakat csak állati fehérjékből tudjuk beszerezni, ez tévedés. Elég abba belegondolni, hogy az állatok igen hasonlóak az emberhez, tehát saját maguk nem tudják előállítani az eszenciális aminósavakat, nekik is meg kell azt enniük. Tehát csak a növények képesek az eszenciális aminósavak előállítására. Akkor ez azt jelenti, hogy a hús vagy más állati eredetű élelmiszer fogyasztásával nem lehet az eszenciális aminósavakhoz hozzájutni? Nem ezt jelenti. Hiszen a táplálékkal
elfogyasztják az eszenciális aminosavakat az állatok is. Például a növényevők a növényekben lévőket, tehát ezek beépülnek az állatok szervezetébe. Ha tehát az állat húsát megesszük, a húsban lévő eszenciális aminosavakat is megesszük. Említettem, hogy számos fajta fehérje létezik a szervezetben, ezek a következők. Vannak strukturális, azaz szerkezeti fehérjék, ezek építik fel a testünket, fontosak tehát a sejtek és a szövetek alakjának, egységének megőrzésében. A szerkezeti fehérjék néhány példája a kollagén, az elasztin és a keratin, de ide tartoznak az izomban található fehérjék is. A kollagén a legnagyobb mennyiségben előforduló fehérje a szervezetben, és megtalálható a kötőszövetekben, például a bőrben, a csontokban és a porcokban. Erőt és rugalmasságot biztosít ezeknek a szöveteknek, és fontos az egészséges bőr és az izületek megőrzéséhez. Az elasztin egy másik fontos szerkezeti elem, szerkezeti fehérje, amely rugalmasságot biztosít olyan szöveteknek, mint például a bőr, a tüdő és az erek. Segíti ezeknek a szöveteknek a megnyúlását és visszahúzódását, lehetővé téve számukra a megfelelő működést. Gondoljunk csak a tüdőre vagy a bőrre, vagy akár az érfalra. A keratin, ez egy szerkezeti fehérje, amely a hajban, ezt nem tudom megmutatni, a körmökben és a bőr külső rétegében található meg, erőt és tartóságot biztosít ezeknek a szöveteknek, megvédi őket, és ezáltal a testünket a külső károsodásoktól. A nem szerkezeti fehérjék számos anyagcsere folyamatban vesznek részt, és funkciókat látnak el a szervezetben. Ilyenek például az enzimek, hormonok és az antitestek. Az enzimek olyan fehérjék, amelyek a szervezetben a biokémiai reakciókat katalizálják, hajtják végre. Kritikus szerepet játszanak az emésztésben, az anyagcserében és más egyéb folyamatokban is. A hormonok kémiai hírvivők, amelyeket az endokrin rendszer termel. Számos testi funkciót szabályoznak, beleértve a növekedést, a fejlődést, az anyagcserét és a szaporodási folyamatot. Ezek is mind fehérjék. Az antitestek pedig azok a fehérjék, amelyeket az immunrendszer termel válaszul idegen betolakodókra, például a vírusokra, baktériumokra. Segítenek semlegesíteni ezeket a betolakodókat, és megakadályozzák, hogy kárt okozzanak a szervezetben. Mennyi fehérjét kell vajon fogyasztani? Eszünk-e elegendő fehérjét, vagy netán túl sokat is? Itt élesen szét kell választani a normál életvitelű embereket és a testépítőket, ahogy ezt már az elején mondtam. Fehérjebevitel ugye a normál életvitelű ember számára az változhat, függően attól, hogy mennyi a testtömege, milyen aktivitási szintje van, általános egészségi állapot, ilyesmi. Az ajánlott napi fehérjebevitel mozgásszegény, átlagos életmódot folytató felnőtt számára a testtömeg kilogrammonként 0,8 g. Például egy 70 kg súlyú embernek 56 g fehérjére van szüksége naponta. A sportolóknak és a rendszeres testmozgás végző embereknek azonban több fehérjére lehet szükségük, és itt még mindig nem a testépítőkről van szó. Fehérjebevitel az izomépítéshez ez egy egészen más történet, jóval magasabb fehérjebevitelt jelent, mint az átlagember fogyasztása. Az izomépítéshez általában a testépítők napi 1,4-2 g fehérjét fogyasztanak testsúly kilogrammonként. Az izomépítéshez speciális aminósavak jelenléte szükséges, és itt jön a lényeg. A legfontosabb ilyen aminósav az izomépüléshez a leucin. A leucin egyike a 3 elágazó láncú aminósavnak. És az izomnövekedés szempontjából a legfontosabbnak tartott aminósav. Aktiválja az mTOR nevű fehérjét, amely döntő szerepet játszik az izomfehérje szintézisben, előállításban. Tehát leucin nélkül nem lesz izom. Fontosak ebben az esetben még a következő aminósavak is: izoleucin, valin, lizin, metionin, fenilalalin. Azonban van itt egy fontos dolog. Ha valaki nem testépítő, az ilyen aminósavak bevitele nem csak nem kedvező, hanem kifejezetten káros is lehet. Ha ugyanis valakinek magas a leucin szintje, és nem épít izomzatot, akkor a leucinnal valami egész más fog történni.
A leucin és a többi elágazó láncú aminosavak megnövelik az inzulin szintet. Akárcsak a cukor. Miben vannak elágazó láncú aminosavak? Hát például a kukoricában. Aztán ez megy tovább, ugye, a kukoricával táplált marha és sertéshúsba, a csirkébe, és még a tenyésztett halakba is, és ott gyűlik össze. Ez az egyik oka annak, hogy ki kell hagyni az ultrafeldolgozott élelmiszereket, gyors éttermi kajákat, mert ilyen kukoricával etetett állatok húsából vannak ezek. Mivel ezek az élelmiszerek ugye magas leucin tartalmúak, hasznosak a súlyemelő emberek számára. Addig, amíg építik az izmot. Ha leállnak, ezek az aminósavak ugye nem épülnek be náluk se az izomtömegbe, akkor akár a sportembereknél is inzulinrezisztencia alakulhat ki. Nekik nyilván a fenntartáshoz több fehérje kell, ha már van egy kialakult izomtömeg, de most nem menjünk bele. Na, olyan nem létezik, hogy valaki üldögél egész nap otthon, sztéket eszik, és ettől megizmosodik. Tehát kell az erős fizikai aktivitás. Lehet-e tárolni ezeket az elágazó láncú aminósavakat, ha sokat eszünk belőlük? Van hol tárolni a szervezetben őket? Hát ugye csak az izomban. De az pedig csak a fizikai aktivitás során építi be őket. De ha nem építjük be, akkor nem tudjuk ott tárolni. És ez így van az összes extra fehérje bevitel esetén is, nincs fehérje tároló szerv. Az izomban csak akkor épül be a fehérje, ha megfelelő erős használatnak van kitéve. Általában szénhidráttá majd zsírrá alakulnak a feleslegesen fogyasztott fehérjékből lebomló aminósavak. Viszont az elágazó láncú aminósavakkal másba is van. The amino acid that really makes insulin go up is leucine, branched chain amino acids. So if you're a bodybuilder, you need muscle. And you can't build muscle without leucine. But what if you're not building muscle? What if you're a mere mortal like me, and you're consuming excess branched chain amino acids? Mi történik, ha ezekből felesleg van? Ugye a májba kerülnek, a máj eltávolítja róluk az aminó csoportot, marad egy elágazó lánc, egy szerves sav, amely ezután belép a trikarbonsav ciklusba és túlterheli azt. Nem akarok a biokémiai részletekben nagyon belemenni, elég annyi, hogy a folyamat az úgynevezett de novo lipidgenezis nevű rendszerben halad tovább, ahol a végeredmény triglicerid, azaz zsír lesz. És ez a triglicerid kijut a májból. Ebben az esetben a szérum trigliceridje megemelkedik, ami szív- és érrendszeri betegségek és az elhízás kialakulásához vezet. Vagy nem jön ki a májból, hanem ott marad, és kicsapódnak a lipidcseppek, kialakul a zsírmáj betegség, és megnő az inzulinrezisztencia. Ez a folyamat a legspecifikusabb a leucinra, de a valin és az izoleucin aminosavak is ugyanezen a módon bomlanak le, ha feleslegben vannak. Nagyon érdekes, hogy ezeknek az aminosavaknak az emelkedett szintje nem csak az elhízással és inzulinrezisztenciával kapcsolatos, de azt is megfigyelték, hogy a glicin szintje ezekben az esetekben alacsony. És bár nem lehet állítani, hogy önmagában a glicin megoldja a problémát, azért arra tessék emlékezni, hogy a glicint többször ajánlottam az NAC mellé. Ha valakit a téma részleteiben érdekel, javaslom Christopher Newgard és Robert Lustig munkáit. Vannak linkek a videó alatt. Összefoglalva tehát, a leucin aránytalanul magas bizonyos élelmiszer termékekben, főként a húsokban, azok között is leginkább a kukoricával etetett állatokból eredőben, de ha nem kukoricát eszik az állat, akkor is van a húsban bőven. Ha túlfogyasztjuk ezeket az aminósavakat, például magas húsfogyasztással, és közben még túl sok kalória is van az étrendben, akkor van egy ilyen forgatókönyv, amelyben ugye több leucin van jelen a kelleténél, többlet leucin elindítja a triglicerid termést a májban, felesleges kalória, cukor, egyebek formában káros, ezt tudjuk, de ez a többlet leucin az, ami igazán nagy probléma. It's specific to leucine. But isoleucine and valine do it too. A leucin majdnem olyan, mint egy ilyen biomarker, egy biológiai jelzőanyag. Ugye túl sok leucin van, és nem edzel, ez az igazi hajtóanyaga a metabolikus problémáknak. Viszont leucint mérni a vérben, hát ez majdnem lehetetlen Magyarországon, máshol se rutin laborvizsgálat.
Biztos láthatok már olyat, hogy élsportoló szétesett az aktív kora után, elhízik, számos betegség alakul ki. Hát nyilván sok húst, tojást, állati mi egyebet evett az aktív időszakban, amivel akkor nem volt gond. Utána viszont, ha úgy marad az étkezés, az betámadja az anyagcserét. No, fontos megjegyezni, hogy azok az ételek, amelyek izomépítéskor kellenek, kerülendők a normál ember számára. Ha nincs melléjük intenzív edzés, egy sor komoly metabolikus zavar alakul ki. Az inzulin rezisztenciától kezdve magas triglicerid és az ezt követő koleszterin emelkedés, szív- és érrendszeri betegségek, teljes paletta. A képet az árnyalja, hogy miket eszik meg mellé az illető. Ha az állati fehérjék mellé megy még jó adag egyéb zsír, szénhidrát, ahogy a magyar étkezésben gyakori, de mondhatnám a tipikus western diétát, nyugati diétát is, a bajok gyorsan fognak előre haladni, főleg akkor, ha kerülik a teljes növényi eredetű táplálékot az étrendben, például a rostot. Most nyilván jönnek majd hát már semmit nem lehet enni kommentek. Erről nincs szó. Lehet enni húst, de javasolt, hogy csak keveset. Legfeljebb akkor többet, ha valaki elegendő sportot tud mellé végezni. Nézzük csak meg, hogy mennyi leucin van egyes élelmiszerekben. Itt van ez a weboldal, ami arra jó, hogy különféle tápanyagok mennyiségét lehet keresni különböző élelmiszerekben. Itt lehet látni, hogy a leucint keressük, itt pedig azt, hogy a húsok között keresünk először. A mennyiségek 100 g-ra vonatkoznak, azt is be lehet állítani. Tehát 100 g grillezett steakben 3081 mg leucin található, ez a napi adag 113%-a, tehát a napi javasolt adagnál 13%-kal több, és ez csak 100 g steak. Ugye általában a steakek azért 10 dekásnál nagyobbak. Ez azt jelenti, ha valaki megeszik egy darab steaket egy étteremben, az messze túl van a napi leucin adagján, és akkor még nyilván evett mást is. Van itt aztán bacon szalonna 2814 mg leucin tartalommal, ez nagyjából a napi adagnak felel meg, tehát 2800. De ez 103%, és ez is 10 deka. Különböző marhahúsfélék hasonló számokat mutatnak, nézzünk meg valami sertést. Itt van egy jó kis sertés sült kolbász, 2195 mg leucin tartalmaz, ez 80% a napi javasolt bevitelnek. Hangsúlyozom, hogy a javasolt bevitel normál emberre vonatkozik, nem pedig olyanra, aki rendszeresen edz, testépítő. Tehát 10 deka sült kolbász megevésekor már majdnem ott vagyunk a napi leucin szintünk tetejénél. Van itt aztán nem zsíros pulykahús sütve 76% napi adag. Van itt sült csirkecomb 73%, nagyjából hasonló a sült kacsa és a sült csirkeszárny is. Azt látjuk tehát, hogy a húsokban elég szép mennyiségek vannak. Nézzük meg most a tejtermékeket és a tojást. A legtöbb leucin a tojásporban van, ebből egy evőkanálnyi elegendő ahhoz, hogy a napi mennyiség 3-szorosát bevigyük. A reszelt parmezánban valamivel kevesebb van, de még mindig 1,5-szerese a napi dózisnak. Aztán van egy csomó másik sajtféle, a holland Gouda sajtban 94% a napi szükséglet, egy darab nyers tojásban pedig a napi bevitel 40%-a található meg. Nem zsíros joghurt 21%, aztán megyünk lefelé, a tejben viszonylag kevés van, de ennek ugye az az oka, hogy a tej nagy része víz. Érdekesség kedvéért itt van az anyatej, amelyből 100 g csak 3%-át tartalmazza a napi szükségletnek. Most meg azt nézzük meg, hogy a zöldségekben milyen mennyiségű leucin található. Ugye vezet a szárított spirulina por, ebben a napi adag 180%-a van benne, a 10 dekában. Negyedik helyezett a szójacsíra, de ez már csak 34%-ot tartalmaz. A sárga csöves kukoricának 100 g-jában a napi adag 13%-a van, ez látszólag ellentmond annak, amit a kukoricával letetett állatokról mondtam. Egyrészt ugye ez a nedves csöves kukoricára vonatkozik, nem pedig a száraz takarmányra, amelyben nyilván több van. A kelkáposztában már csak 8%-ot találunk, a nyers brokkoliban 6%-ot, a nyers gombában pedig 5%-ot, a konzerv paradicsom szintén csak 5%, héjába sült krumpli 4%, szintén 4% van a karfiolban. Sereghajtók között van az uborka 1%-kal, savanyított uborka szintén,
és ugyanennyi van a savanyú káposztában is. Nyilván a testépítők nem ezekkel fogják telenni magukat, ezek a növények nem izomépítésre valók. Ha valaki növényi fehérjéket akar, arra ott van a bab, borsófélék például. Nem akarom ezzel húzni az időt, de szerettem volna bemutatni azt, hogy melyek azok az ételek, amelyek nyugodtan ehetők azok számára is, akik üldögélnek, nem járnak edzőterembe. A halakban, tengeri herkentyűkben viszonylag kevesebb van, mint a húsokban, de azért van itt is éppen elég. A sor végén az alacsony leucin tartalmúak között van a kagyló, 100 g, 18%-a a napi bevitelnek. Kékszárnyútonhal 100 g-ja elkészítve, megfőzve 89%, tehát ebben az elég sok van. Összefoglalva, az elágazó láncú esszenciális aminósavakból izomépítéshez sok kell, mert nélkülük nem épül az izom. De az izom erős terhelése nélkül nem épül be a fehérje, és ezek az aminosavak nem épülnek be ezáltal az izomba. Mivel nincs tárolóhelyük a szervezetben az izmon kívül, a májban egy előnytelen lebomlási soron mennek keresztül, ugye a felesleg, ez inzulinrezisztenciához, zsírmájhoz és szérum triglicerid zsír növekedéshez vezet. És azt hiszem ezzel elmondtam mindent. Jó éjszakát!